I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shady hop up in the whip, but I ain't never seen it. Shady love the way I whip it in a two-seater. Magyar játékosokat keresel a GTA-ba, de sose találsz. Csatlakozz a klubomba, hogy kialakítsunk egy jó kis magyar közösséget. Elérhetőségek a leírásban. Sziasztok! Én Orr vagyok, és itt vagyunk az F1 2018-ban, és most folytatjuk a karrierünket a kanadai nagy díjjal. Hát, hogy az előző nagy díjon elég jól szerepeltünk, ahhoz képest, hogy Monacóba mentünk. Nem volt olyan nagy törés. Hát egy-két kocca az volt, de összességében nem volt vészes, és az eredmény is jó lett, ahonnan indultunk ahhoz képest. Hát itt folytatjuk tovább a sikeres szezonunkat. És ugye a fejlesztésem nem sikerült itt. Így kezdhetjük is az első szabad edzést. Before today's practice session gets underway. In 1999, the outside track wall situated on the last corner of the lap ended the race of three Formula One world champions, Damon Hill, Michael Schumacher and Jacques Villeneuve. Since then, the wall has come to be known to fans around the world as the infamous Wall of Champions. Turns 13 and 14 are definitely the most demanding corners on the track. A quick chicane section entering at over 180 miles per hour, drivers use plenty of curb and get very close to the wall. But hitting those curbs at the wrong angle can easily put the car offline. You'll see a lot of drivers... Arra ott. Hát az nem sikerült jó az a kanyar. Szerencsére megvan a lila. Na és akkor jött is a következő program.
Hát addig elég érdekes. Viszont időben egész jól állunk. Valahogy úgy érzem, ez is olyan lesz. Hát akkor rosszul láttam, én úgy láttam, hogy egy másodperc volt az elején, de akkor ezek szerint nem. De elnéztem valamit nagyon is. Ja. Program complete and a job well. Mehetünk is tovább. As all the cars are now over the line, your top three again are Ricardo, Sainz. És csak 8 tizedre voltunk. Azért az nem annyira rossz. Mert átlagban én egy másodperc felett szoktunk lenni. Az első szabad edzéseken. You left some body work out there on the track. Were you struggling for... Great! Well, that's everything. Na, akkor jött is a második szabadedzés. Reméljük olyan jól fog sikerülni edés, mint az első. Talán egy kicsit tartok tőle, hogy nem. Előbb csináljuk meg a versenystratégiát, utána majd az időmérős kört. Azt a rohadt, az elég szögletesett az a kanyar. Ez már elég szarul kezdődik. Hát nem csúszunk meg, akkor jól lett volna. Great lap. You've nailed what we asked for. Keep it up. Kellenek a pontok.
Ez bőven jó lesz, bele is hibázhatunk. Okay, super job so far. We're getting great data. Stay focused. Jó, megvan ez is. Akkor most jött az időmérős kör. És a másik két program az már az utolsó szabad edzésre. Na hát ez nem lesz jó kör. Legalábbis úgy néz ki. És vissza tudtuk hozni. Well done. That lap beats our primary target time. Legalább a zöld az meg lett. Akkor ott a hátsó egyenesben sokat vissza lehet hozni, ha elrontjuk a kört. És meg is nyertük a második szabad edzést. Jó lenne már egy ilyet mondani az időmérő végén is. Eddig a fejezésem második hely volt még a Mercedes az Abu Dhabi nagy díjon. Azt jó lenne már megdönteni. Na és akkor jött az utolsó szabad edzés. Szerencsére ez is száraz. Kezdjük előbb az üzemanyagossal.
annyi idő elment, hogy ott levágtam. Az szép, nem lesz DR-esünk. There is a fault to the DRS. You won't be able to open the rear wing. We're working on a fix. Stay out. Szóval anélkül, hogy megoldjuk a dolgot. Az zöldit is meg lett legalább. És akkor még jöhet az összes. Remélem a DR-es az már jó lesz. Van DR-esünk, király. Jó. Ez is megvan lilára. Meg minden programot meg tudtam csinálni valamilyen szinten. Quick look at the classification at the end of the session then. Here are your top three. Leclerc, Oké, száraz lesz az idő, akkor jöhet az időmérőjegyzés. hello and welcome from the circuit Gilles Villeneuve, home to the Canadian Grand Prix for today's qualifying session. Now then, Anthony Davidson, you're not getting any younger, but you have been involved in your fair share of qualifying sessions in an illustrious 30-year career. How do you deal with the pressure when you have that one chance to deliver a perfect lap? It's not so much about dealing with the pressure, it's more about how you approach the risk and just how much of it are you willing to take.
You're constantly balancing the car on the edge of grip from braking, cornering and traction. And over the course of a lap, it's easy to get that balance wrong. And that's why achieving the perfect lap is almost impossible. As you say, I've been doing this 30 years now, and it never gets any easier. Na, mehetünk is ki a pályára. Hát amiatt nem aggódom, hogy nem jutnánk be a Q2, vagyis az a másik szabad, és majdnem fél másodpercen nyertük. Szóval abból kiindulva egész jó lehet itt az eredményünk. Nem adom is tovább szerintem. És a 7. helyen mentünk tovább. Kiesett Verstappen, Grosjean, Stroll, hát nézd Sirotkin. Verstappen azért az meglepetés egy picit. De jó, azt kijönnenek, tudtam. Na hát ez szép volt. Hát én nem bántam volna azzal egy kis szélányékot. Hát szerintem ezzel is bejutunk.
Ó, bőven még jobb időt mentünk, mint a előbb. És kiesett Gasly, Magnussen, Ericsson, Raikkonen és Vettel. Hú, mind a két Ferrari elhullott. Az egy kicsit érdekes. De viszont a két Mercedes az bent van a Q3-ban. Na és akkor mehetünk is ki. You've just put in the fastest lap. Good job. Na, menjünk vissza a garázsba, és felrakunk egy új gumit. Ó, egyelőre az élen állunk. Nagyon helyes. Five minutes to go. We have 2 laps of fuel remaining. Hát egy picit javítottam.
Na, még követ megpróbálok. Fogyott az ersz. Ez így lehetetlen. Nem hiszem, hogy is elfogyott volna. Hát akkor majd csak reménykednem kell, hogy nem tudnak javítani a többiek. So far, our fastest lap is a 1:08.8. Már időnk nem van neki menni. És végül csak egy 5. hely lett. De most sem voltunk messze. És Hamilton lett a pole pozíció. Egy picit csalódás. Na, de viszont 5. hely még nem olyan vészes. Még onnan is lehet nyerni. Na, akkor mehetünk is a versenyre. Reméljük jó versenyünk lesz. Hát ez már nem sokára kiderül. Again beside the St. Lawrence River here in Montreal for the Canadian Grand Prix. The event first moved to a variant of this track back in 1978. It was won by none other than Gilles Villeneuve, the first Canadian to ever win his home race, and in whose honour the circuit would be renamed. With top speeds of around 210 miles per hour heading into the overtaking opportunity of turn 13, the 2.7 miles of the circuit Gilles Villeneuve are some of the quickest on the Formula One calendar. There are 14 corners in total, with 60% of the lap taken at full throttle, and average lap speeds clock in at about 130 miles per hour. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about King. That was a great podium in the last race, so can they keep that momentum going this weekend? There are never any guarantees in this business, but certainly the performance last time out would have boosted their confidence coming into this one. We're almost ready to go then. Na, nézzük a rajtrácsot. Looks like for today's race, an immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Perez, Hát előre nem esett ki senki. King and Sainz, Van Dorn, Leclerc, Bottas. Viszont közelem meg Sainz között volt valaki. Ericsson, Kimi Räikkönen and Vettel, Verstappen, Ocon. Ocon volt az akkor ezek szerint, mert neki van büntetése. Egyedül. Ó, ez akkor jó, egymás mellé rajtolunk Sainzzal.
to go down to the track. Hát jó lenne. You qualified lower than we expected. See if you can make up some places off the start. Akkor nézzünk egy olyan variációt, hogy így. Az már nem jobb. Akkor azt már nem lehet törölni. Akkor maradunk ennél a stratégián, ami alapból van. És ez ugye a két kiállás lesz. Az jó megy ezzel a McLarennel. Mondjuk Vandal sem rossz. We're not seeing any technical issues coming off the practice start. Watch the RPM on the full start. We don't want to bog down. Egyre jobbak a McLarenek is. Conditions look stable at the moment. No rain currently expected. Hoppá, ott hozzájöttünk Alonsohoz. Szinte tudtam. Legalább nem mentünk rá a fűre, annyiból jó. Hát ez milyen hülyeség, ha azért valaki, ez akkor egyből kizárnak a felvezetőkörről. Hát remélem ez az új játékban nem lesz benne. Na, akkor nézzük a rajtot. Szépen körbeautóztam Perezt és Alonsót. That's a strong start. Well done. Akkor Mercedesnek annyi a szerencséje, jó a motor ereje. Ez egyenesen azért tudja tartani magát. You are derating. Lower the ERS deployment mode before you hit your deployment limit. Ricardo már védekezett. El is rontottam egy picit.
Azt hittem, hogy Hamilton az vissza fog lassulni jobban. Race officials have enabled DRS. DRS is now available. Sejtettem, hogy csiga tempóban megy Ricardo. Hoppá, lejött az egyik Ferrari, megkotlott, ha jól láttam. Így is van, Fettelre lett valami. Lelassult hirtelen. Nem tudtak megelőzni Ricardót. Gyors az a Red Bull. Good job. That was the fastest lap of the race so far. Na most viszont megelőztük. Következő Hamilton. Caution, caution. Aha, és Vettel ki is, de nem értek a játék most sem. Most szokott ilyet mondjuk. Green flag, we're racing again. Carlos is currently in P5. The difference is 5.6 seconds. They're on old hypersofts. We think they've got 2 stops remaining. The time last lap was a 1 minute 13.6. A new strategy is available on the MFD. Copy. Hamilton ahead, less than a second separate you. You're losing around 3/10 a lap. They're on old hypersofts. Their tyres are 4 laps old. We think they've got 2 stops remaining. The time last lap was a 1:12.5. Arra hát, mi az Isten, hogy csúszott nyugodt a kocsi ennyire? Nice move. Good job. Hát most meg lesz. Nem akartam ott kidökni. Nézzük, mennyire voltunk szabályosak. Egy picit levágtam a pályát, mondjuk. Ami azért a határeset volt.
És Ricardo is megelőzte Hamiltont. Hát ezen a futamon Ricardo lehet a nagy ellenfelünk. Hamiltonot fogja hagyni szerintem. Na és Sainz is átlépett Alonsoékon. Carlos is in P4 at the moment. We're leading our teammate by 6.6 seconds. They're on old hypersofts. The time last lap was a 1 minute 14.2. Ez így csak Sainz az milyen köröket megy Hamiltonékhoz képest. 1.13.6 volt Ricardónak az utolsó köre. Sainz 1 másodperccel gyorsabb, mint ők. Ó, akkor ez talán ez egy Renault 2-s győzelem is lehet akár. Ha minden összeáll. Hamilton nagyon lassú, Ricardo is viszonylag. Push now. We're boxing this lap. Azt mondja, miért ne nyomja meg ezt a követ, nem megyünk a boxba. Kezd összeállni ez a Renault Sainz alatt is, mert alattam már a év kezdettől összeállt. Mondjuk ott az a második, hogy ez csak Malaki volt az év elején. De azóta csak szárnyalunk. Understood, stopping this lap. Na jövünk a boxba. Ricardo elment Sainz-al együtt. Release, release. Only one stop to go. One stop left in this strategy. Még pont jó, mert Raikkonen elé. Hiszen nem lesznek sokan előttem. Bottas ahead. Okay, gap ahead is 1.8 seconds. They're on old hypersofts. Their tyres are 8 laps old. We think they've got 2 stops remaining. The time last lap was a 1:13.9. És két készítem, minden két kiálláson van szerintem. Carlos is in the pits. Talán azok nem, akik
szuper lágyról rajtoltak. Vagy ultra lágyról. Hát vagy még szuper lágyról is rajtoltak. Hátsóbb régiókban. Hát ez nem igaz. Ó, ez mögöttem Verstappen, nem Ricardo. The gap behind us is 2.6 seconds. Verstappen is behind you. The gap to the car behind is 2.6 seconds. They're on old ultra softs. Their tyres are 9 laps old. We think they've got one more stop. The time last lap was a 1 minute 12.9. Verstappen az egy kiállásom van. Szerintem mondjuk Ericsson is egy kiállásom van, mert ő is ultralágyon rajtolt. Okay, we need some energy harvesting. Reduce ERS deployment. Hoppá. Ricardo ugyanolyan követ futott, mint én. Az nem semmi. Carlos is currently in P5. The difference is 10.9 seconds. They're on fresh ultra softs. We think they've got one more stop. The time last lap was a 1:13.0. Sainz az 5. Akkor már megelőzte Hamiltont. Így is van. Ricardo hova lett? Ó, hogy visszaelőzte Ericsson. Elég erős lett ez a Sauber. Simán visszaelőzte. Increase ERS deployment. It's time to use some of this charge.
A Sainz az hol tart? Nézzük meg gyorsan. Van béresen mondjuk. Van már annyi ott a szárny. Carlos is in P4 at the moment. Gap to teammate behind is 11.9 seconds. They're on fresh ultra softs. The time last lap was a 1 minute 13.2. Na most már csak a Red Bullokat kell neki megcsípnia, és akkor itt leszünk 1-2-ben. Hát én akár spórolhatok is. Felesleges hajtani a verdát. Check your MFD for a new strategy option. Copy that. 6 kör, és akkor megyünk a boxba. Our gap behind is 7.3 seconds. We're leading our teammate by 10.5 seconds. They're on fresh ultra softs. The time last lap was a 1:12.1. Na, Verstappen be is ment a boxba. Szar volt ez a kanyar. Az arany most nem jött ki jól. Ricardo gyorsabb. Nem baj, Sainz ott van a dobogon így is. Okay, the gap behind is 5.7 seconds.
Carlos is in P3. The gap is 8.9 seconds. They're on old ultra softs. We think they've got one more stop. The time last lap was a 1 minute 12.3. Ricardo behind. The gap behind us is 5.4 seconds. They're on old ultra softs. We think they've got one more stop. The time last lap was a 1:12.2. Mégis gyorsabb tőle egy picit. Sainz. (12.1-et) jött Ricardo és 12.4-et. Sainz, hát annyit nem kap akkor tőle. Nem sejtettem, hogy miért mondtam azt, hogy gyorsabb. Sainz, mint Ricardo, közben nem is. Reduce the ERS deployment, please. We need to charge the battery. Hát levágtuk a pályát. We're approaching the pit window. You'll be on the ultra softs. Na akkor 2 kör múlva box. És visszajövök a 4. helyre, az egész jó. Ki van a 4. helyen? Hamilton. Data shows the tyres are okay right now. We anticipate good levels of grip for the next few laps at least. We've been awarded a time penalty that will go against our finishing time at the end of the race. Gap to teammate behind is 8.2 seconds. Let's turn up the ERS deployment and burn some of this energy. The gap to the car behind is 2.8 seconds. Confirmed, we'll receive you at the end of this lap. Biztosabb így. Héten azt hittem, hogy jön Ricardo is. Complete, go now. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound. Jó, Perezzel kijöttünk, király. És akkor most mehetem, hogy csövön kifér. Szóval van egy 3 másodperces büntetésünk. Így annyira fel kéne tornázni azt az előnyt.
Perez behind. Our gap behind is 6.8 seconds. They're on old ultra softs. Their tyres are 12 laps old. We think they've got one more stop. The time last lap was a 1 minute 14.4. Okay, the gap behind is 8.4 seconds. Csodálkozok, hogy Hamilton így tudja tartani a tempót. Egy picit meglepetés. Ricardo's leading the race. Carlos is in for his stop. Hamilton is ment be. Are you alright? Mi? Engine off, engine off. Right, the car behind has come in to put on the ultra soft tyre. That's the car behind, now on the ultra softs. Hát elég szinte semmit nem javítottam. A leggyorsabb körön. És Ricardohoz Ricardo is rajtam. behind you. The gap behind us is 4.8 seconds. They're on fresh ultra softs. Their tyres are 2 laps old. The time last lap was a 1:11.0.
Na hát ez nagyon nem jó, hogy ennyire hozza lefele a különbséget. The gap to the car behind is 4.5 seconds. Carlos is in P3. The gap is 8.2 seconds. They're on fresh ultra softs. The time last lap was a 1 minute 11.2. Ricardo behind. Our gap behind is 4.5 seconds. They're on fresh ultra softs. The time last lap was a 1:11.1. Hát, ugyanolyan köröket mennek most is Sainz-szal. Ricardo egy picit gyorsabb most is. Some information on Ericsson. They have an issue with their car. They're going to be slow. Na, Ericssonnak valami gondja akadt. Battery charge is low. If we turn down the ERS deployment, we can harvest more energy. Ricardo is behind you. Okay, the gap behind is 5.8 seconds. They're on old ultra softs. Their tyres are 5 laps old. The time last lap was a 1 minute 11.3. Carlos is in P3. The difference is 8.8 seconds. They're on fresh ultra softs. The time last lap was a 1:11.2. Na most gyorsabb volt, mint Ricardo, de nem sokkal. Szóval mondhatna, hogy semmit nem ér. The gap behind us is 5.5 seconds. De jól nem tud előzni Sainz Ricardo-t. Hogyha még kiesik Ricardo, az is jó nekünk.
You're losing a small amount of time to the car behind. Keep pushing. Mennyire között lesz ott. Let's use some of this energy. Increase the ERS deployment. Engem lehozta 4,5-re. We're not going to be able to run in this engine mode much longer. We're about a lap over target. Drop down to mix 2 soon. We have 5 laps of fuel remaining. Kinek köszönhetően van DR-ösünk. És megint ez DR-ösön, mert ott a DR-es érzéklési pontnál voltunk. Így van, közel van Ricardo. Viszonylag. There's 3 laps of fuel remaining. Some information on Ericsson. It looks like the problem is terminal. They're retiring the car. Yellow flag. Okay, clear. Ha felrakom a ricsbe, akkor nem lesz jó.
Hoppára, jelenleg nem vagyunk az elsők. This is your final lap of the race. We're leading our teammate by 6.5 seconds. Hát ami a csőjön kifér. Vissza kell hoznunk a hátrányt. Kell ez a győzelem. Ó, de van D-resünk. Na, hova végeztünk? Superb driving. That's Ez the az, race win. megvan az első hely. Hú, ez szoros volt. De csak megcsináltuk. So another fantastic victory for Renault today. And I have to wonder, Anthony Davidson, just what set them apart from the competition. Ez az. I think a large part of the result És szállt is ott van a dolgokon végre. able to keep their heads when everyone around them was losing theirs, and that's allowed them to get the best out of the car, to maximize the strategy and to stay out of trouble. Hartley hatodik lett, az szép. Today's winning drivers, and what a race És it akkor én was. nyertem Ricardo és Sainz előtt. Na most sok pontot hoztunk, hogy ott vagyunk a dobogón mindketten. Összességében jó kis verseny volt, de nem volt olyan fölényünk most. Nem sokan múlott, hogy Ricardo legyen az első, mivel a büntetés miatt. Hát látszik is a különbségen. És hát lett a nap versenyzője. 19. helyre feljött a 6-ra a Toro Rosszóval. Az szép. Alazon nem is szedett pontot. Az egy picit meglepetés. Na nézzük, hogy állunk. Hát egy ponttal átvettük a vezetést a Red Bulltól. És a Mercedes megelőzte a McLarent. Na itt viszont 26 pont az előnyünk Ricardohoz képest, az már egy futamgyőzelemnyi. Jó lesz ez. De egyelőre még azért szoros a csata, nem annyira vagyok messze Ricardótól. Na és a Hartley is elkezdi gyűjtögetni a pontokat a Toro Rosszónak, úgy néz ki. De 30 pontjuk van már. Na, nem is annyira rossz. Akár még, ha úgy van, beleszólhatnak abba a 4. helyért lévő csatába is. Persze, jól mennek. Nézzük csak meg azt a rajtot.
Egy picit hozzájöttem Perezhez, de szépen megelőztem ott őket. Great workout there today. How do you think it went? It doesn't get much better than a win at this track, does it? Did you struggle to get through all that traffic today? Everything went your way today. It looked like you had a really good strategy for the... Things are looking up after last week, aren't they? Appreciate your time. Hát a penalty free az nem lett meg. De többieknek sem. Az érdekes egy picit. Na nézzük, hány pontot kapunk. Ó, 454, az jó. Wanted to say congrats on the podium. It's thoroughly deserved. We were sweating those last few laps on the pit wall, but you brought it home. We've received invitations to new historic events. You'll be able to choose whether or not to participate before the end of this weekend. Hát ugye a motorfest, ezt nem tudunk elindítani, mert az majd jön 2 is. Na, itt vagyunk lemaradva nagyon. Jöhet ez is. Hát itt többre meg már nincs pont. Ezekben nem tudunk csinálni semmit, de akkor 2 fejlesztés jön. Sőt, 4. 2 motor, 2 aero. Na nézzük meg, hogy jók lesznek azok. Erre azért kíváncsi leszek. És pont a francia nagydíjra jön ennyi fejlesztés. Jól lenne megnyerni a csapatnak a hazai versenyét. Na nézzük. Sikerült az összes. Az nagyon jó. Az időmérő végén esni fog az eső. Hát ez, hogy veszünk, nem jelent annyira nagy gondot. Hú, milyen fölényünk van. Azt a rohadt. Ó, a McLaren ott van a Ferrari meg a Red Bullnak a szintjén. Hát a rosszul viszont felzárkózott a Mercedesre, és közel van azért a Haas is. A Williams meg ott van hátul, ott kullog. Na, iben hol állunk? A motorerő már a miénk a legjobb. És csak 2 fejlesztés kell, és akkor a motorerő az fullos. Hát akkor jön az aero. És a karosszéria majd. Az aero van még a Red Bull elől. De onnan is letaszítjuk majd őket.
Hát viszont ennyi lett volna már ez az élő adás. Ha tetszett, akkor lájkod, iratkozz fel, vagy kövess be itt Twitchen. Facebook oldalon minden ott lesz a leírásban. Legközelebb jövök vissza. Sziasztok!